Sziasztok, én a Kártya Gaming-től vagyok, Auréliának hívnak. Ez a csatorna bemutató videókkal és gameplayekkel foglalkozik. A haveromat Filipnek hívják. Sziasztok! Ő is velünk játszana, együtt próbálnánk ki, mint például most az MTA-t. Hol vagy? Ja, még nem. Még a játékban se vagyok. Na jó van, Pillanat. akkor megállok. Hozzunk le egy kicsit, nézzük, mi van. Nem laggol? Hát meg eléggé rossz a gépem is, szóval hát idővel ma most szeretnék venni egy jobb gépet, de már ellássuk. Mi lesz belőle. Mindjárt belőle. Mit csinálsz te hülye gyerek? Hol jössz te? Mit csinálsz? Ember. Hú, basszus. Meg persze, hogy naponta lennének videók, gameplayek, ilyesmi. Meg lenne néha vlog is. Attól függ, mit szeretnétek. Ja, és persze a kommentbe írjátok le, hogy milyen videót szeretnétek, gameplay, milyen játékról, MTN Vagy ilyen valamilyen tutoriálokat. MTN belül milyen szervereken, szóval ilyesmi. Ja. Jössz. Persze. Valami hülye gyerek itt. Ja, hol vagy? Itt vagyok, ahol kezdesz. Te vagyok kocsival. Te vagy az. Várjál, veszek fegyvert, azt akkor már szétlőzöm. Én is veszek egy Menj onnan. Sok ezt kirángatott, hogy mi a francot csinál. Menj onnan. Elmentem onnan. Jó, hogy vettem szuperért. Hát... Megérte. ja. Ez a gyerek, jó, ezt te vagy? ja. Szét akartál már lőni, mi? Ah, persze. Na, jó van srácok, ennyi lett volna a videó, szóval ha írjátok a kommentben, hogy milyen videót szeretnétek gameplay, hogy milyen játékról, és MTN belül, hogy milyen szervereken szeretnétek, hogy játszunk. Na, sziasztok, hello! Sziasztok!